1894-ben halál előtt magyar újságírók egy csoportja látogatja meg Kossuth Lajos a turini remetét. Ródi Sándor keserűen írja az ott készített csoportkép alá. A jelenkor apró krónikásai a történelem tanúja előtt. Valahogy így vagyunk mi is a 21. század első felében, amikor szellemi életünk olyan óriására emlékezünk, mint Széchenyi István. Túl közel vagy túl messze vagyunk tőle. Közelsége megdöbbent, messzesége megriaszt. Hatalmas alakját zavaros korunkban csak alulnézetből látjuk, nem tudunk felemelkedni hozzá, vagy nem vagyunk méltó felemelkedni hozzá. 222 éve született a gondviselés jóvoltából a legnagyobb magyar, Széchenyi István. Nagysága a nemzet életében óriásivá nőtt, életének tragikuma a magyarság megismétlődött történelmi balsorsának szerves része. Gazdag életműve tele van változatos fordulatokkal. Még a legszűkszavúbb enciklopédiák is felsorolják, hogy kitűnő katona, politikus, utazó, közlekedési miniszter, közgazdász. Egy szóval polisztor. Nevéhez a reformkor olyan megvalósításai kötődnek, mint a Magyar Tudós Társaság, a későbbi Magyar Tudományos Akadémia, a Lánchíd, a Dunai és Balatoni gőzhajózás, az Alduna szabályozása, alagút Budán, a Lánchíddal szemben, az első magyar takarékpénztár, magyar borismereti társaság, és még sorolhat. Nem hal meg az, ki milliókra költi túlsért tekintsét, ám bár napja múlik, hanem lezárván, ami benne földi, egy értető eszmény, mely fennmarad, s nőttől nő tiszta fénye, amint időben, térben távozik, melyhez tekint fel az utó erénye. Óhajt, remél, hisz és imádkozik. Te sem haltál meg, népem nagy halottja. Nem mindenestől rejt a cenki sír. Oszlásodat még a család siratja. Ó, mert ísebbre hol van balzsamír? Mi fölkelünk, a fájdalom vigasztal. Egy nép gyásza nem csak leverő. Nép, mely dicsőt, magasztost így magasztal. Van élni abban hit, jobb és erő.